A Gulag Gupfi témaköréről a 21. század embere nagyon keveset tud, ezért is fontos nekünk kutatóknak az a feladata, hogy ezt a témát megismertessük a szélesebb közvéleménnyel. Szeretném hangsúlyozni és kiemelni, hogy különösen fontos a középiskolás korosztályt, az új generációt megismerketni ezzel a témakörrel. Hát bárhová fordulunk, a keleti része Európának, ha hajnali 4-kor is felébresztik, tudják azt, hogy a gulág az egyenlő a Szibériával. De viszont tisztázni kell, hogy a gulág politikailag azt jelenti, hogy egyéni elítélteknek a lágere. Viszont ami Magyarországra és a történelmi Magyarországhoz tartozó, elcsatolt területekre vonatkozóan inkább a gupi lágerbe vitték az embereket. A gupi az azt jelenti, hogy glávnai upravlénye venna plennekint gyernyíromanek, vagyis a hadifoglyok és internáltak tábora. És a Málenkén robotra inkább Magyarországról is, itt feltételezem, hogy innen Felső Zsolcáról is, a gupi táborokba, azaz munkatáborokba vitték el a 18-tól 50 év korú férfiakat, nőket, mégpedig jó átételi munkára. És ez óriási veszteséget okozott a kárpátai magyarságnak, mert nagyon sokan nem tértek haza. A megismerés legjobb módja az örökös kutatás. Én megmerem kockáztatni, hogy a Kárpát-medencei magyarság kebelében nincs olyan család, aki ne lett volna érintett a Gulag Gupfi révén. Nagyszülők, nagytata, dédtata, esetleg őktata, őkapa, testvérek, rokonok bizonyára minden családban volt olyan, aki a Gulag Gupfi lágerrendszerben valamikor szenvedett, esetleg ott hunyt el, mert sajnos ilyenre is volt példa, nem is egy, hanem sajnálatosan nagyon sok. Ott kell kezdeni a családokban az emlékkeresést, aztán vannak ugye levéltárak, irattárak, szerte a Kárpát-medencében mindenütt a levéltárakban megtalálhatók. Ennek a történetnek az iratai, a dokumentumai, fiatalok, kevésbé fiatalok, bárki bármikor hozzáfoghat, kutathat, fényképek kerülhetnek elő, naplók, tárgyak és a többi, és akkor így meg lehet ismerni ezt a történetet. A történésznek az a felelőssége, hogy a közel 40-50 éves hazugságokat ki kell vizsgálni, illetve újra kell írni a történelmet, mivel az akkori kommunista rezsim történészei teljes mértékben elhallgatták, ha pedig szóba hozták, akkor, ideológiai szempontból megalázó jelzőkkel illették azokat a magyarokat, akik hadifogolyként tartózkodtak a Szovjetunióba. Én örülök annak, hogy ez a mozgalom elindult Magyarországon és a Kárpát-medence tájrészein, gondolok Erdélyre, Felvidékre, Kárpátaljára, Délvidékre, ahol az én generációm, illetve az utánam jövő fiatal doktoranduszok nagyon érdekes és nívós munkákat tettek le, amiből már tulajdonképpen látható az, hogy hogyan történt az elhurcolás, kik voltak az értelmi szerzői, kik hova kerültek, hogyan pusztultak el. Most pedig nagy lendületet adott az, hogy a magyar kormány kivásárolta Oroszországtól a közel 700 ezeres kartoncsomagot, amely ugye az Szovjetunióban hurcolt táborokban szenvedett magyarokról készült az első bejegyzés, és ezeknek a feldolgozása igen fontos, amely teljes képet fog adni arról, hogy a mi számításaink szerint közel, illetve mintegy 1 millió ember szenvedett a Szovjetunióban. Ez nemzeti ügy, és ezért tulajdonképpen most már szabadon lehet erről megemlékezni, és ketté kell osztani, van az emlékezetpolitika, amelynek ma vagyunk a tanúi, mint rendezvény, és van a kutatási. A társaimmal eddig közel 50 ezer kilométeres kutatóutat tettünk meg Szibériába, az Urál két oldalán, Baskériába, Csecsenföldön, Kaukázus országaiba, Kazasztánba végezve egész Üzbegisztánig, ahol felkerestük azokat a lágereket, ahol a magyarországi, történelmi Magyarországhoz tartozó hadifoglyok, civilek és katonák raboskodtak, és
Ezeket az anyagokat gyűjtöttük fel, azóta is kapcsolatban állunk az ottani történészekkel, amely új fejezetet nyitott az egyetemes magyar történeti írásban az ő segítségükkel. Nagyon sokáig nem lehetett erről beszélni, mostanában azonban már újabb lehetőségek nyíltak meg számunkra, kutatási területek nyíltak meg számunkra. A Magyar Nemzeti Levéltár egy hatalmas, közel 700 ezeres anyaggal rendelkezik, amely feltárásra vár. Szomorú hír viszont azonban, hogy egyre kevesebb túlélő van már napjainkban, egyre kevesebb élő szemtanúja van a Málenki robotnak, a gulágufi táborok túlélői, egyre kevesebben vannak, így tőlük már sajnos nagyon keveset tudunk. De a levéltárak és a különböző kutatóhelyek újabb lehetőséget biztosítanak számunkra, hogy a témát továbbra is feltárjuk és elmélyítsük a tudásunkat ezzel a témakörrel kapcsolatosan. Át kell írni a történelemkönyveket? Ha átírni nem is kell, de mindenféleképpen újra kell nagyon sok mindent értelmezni, nagyon sok mindennel ki kell egészítenünk a történelmi tankönyveket. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a Gulag Guffi Málenki robot, mint fogalom bekerüljön a középiskola és az egyetemi tananyagba, hiszen így ismerhetjük meg csak múltunk ennek a sötét időszakát. Hát én hosszú ideje tanítok már, tulajdonképpen mondhatom azt, hogy évtizedekben mérhető, és régen egyáltalán, tehát ha most konkrétan, ha Málenki robot kérdésről beszélünk, akkor egyáltalán nem említették ezt. Most már ott tartunk, hogy ezt tanítjuk, beszélünk róla, és van arra lehetőség, hogy egy kicsit tágabb értelemben, adott esetben személyesért, tehát mi például az iskolában rendszeresen szoktunk levetíteni készített filmeket, túlélő tanukkal készített filmeket, visszaemlékezéseket, tehát magyarán azt mondom, hogy a semminél mindenféleképpen több, tehát a súlypontokon lehet vitatkozni, hogy erről beszélnünk kell-e még többet, vagy sem. Én azt mondom, nem baj, ha beszélünk róla többet. Arról, hogy átírni most emiatt a tankönyvet, ezt így nem feltétlenül állítanám. Mindenféleképp üdvözlendő, hogy ezek az egyébként benyelt, szőnyeg alá söpört kérdések, tehát Málenki robot, oroszok, megszállás kérdés, felszabadítás kérdés, 56, stb. Tehát ezek most már egyre inkább kellő súllyal tárgyalt dolgok. A Gulag-Guffi lágerrendszerről nem tudom, hogy ki mennyit tud. Valószínű, hogy az idősebb korosztály lényegesen többet tud, mint a fiatalabbak. Azt kell tudni róla, és azért kell ezt kutatni, mert ez egy olyan elnyomó lágerrendszer volt, amelyben embermilliók szenvedtek a megalakulásától kezdődően egészen a kommunista rendszer bukásáig. A Gulag-Guffi rendszer azt már a lenini időszakban létrehozták, a Gulag rendszert azt már a lenini időszakban létrehozták a politikai elítéltek számára, a Guffi lágerrendszert 44-ben, tehát a II. Világháború idején hozták létre, civil internáltak és hadifogói katonák fogvatartására, embertelen körülmények között dolgoztatták ezeket az embereket, ezt a történetet meg kell ismernie mindenkinek. Mondjuk az én édesapám is Dombászon volt a lágerbe, megszökött, és a Murmanszki lágerbe került, tehát ő Gulagon és Guffin is volt tulajdonképpen, és 30, tehát ő sem mert róla beszélni, illetve a generációjának tagjai sem, és majd csak 1989-től, azaz majd a rendszerváltás után kezdődött el a kutatás. Jó magam, mint érintett, így kezdtem ezzel a kérdéssel foglalkozni. Azóta felépítettük Szolyván a haláltábor temetőjének helyén Kárpát-medence legnagyobb emlékparkját, amely Szolyó emlékpark néven vonult a köztudatba, ahol az ottani márványtáblákon közel 12 ezer halottnak a nevét véstük föl, és örülök annak, hogy Felső Zsolcáról is évente oda elzarándokolnak az itteni lakosok képviselői. Gyerekeknek szüksége van példaképekre, és azok, akik nagy történelmi időket éltek túl, és hordozzák magukban ezeknek a korszakoknak a tapasztalatait, azokról jobb, ha tudnak, látnak, hallanak ezek a gyerekek, mert valahol ez az életükben egy igazodási pont. És
ezek a tapasztalatok, amik tulajdonképpen ebben a generációban hordozódnak, azok így beépülnek ebbe a korosztályba is, és ez szerintem nagyon fontos. Nekünk hivatásunk az, hogy olyan magyar történelmi témákhoz nyúljunk, amik ugye annyira nincsenek benne a köztudatba, ezért valójában hálásak vagyunk a Megbékélésért Polgári Szövetségnek, hogy felkért minket ennek a filmnek az elkészítésére, hiszen ez a téma ez számunkra is nagyon fontos, nagyon fontosak tartjuk azt, hogy minél több emberrel megismertessük ezt a tragédiát, ami velünk történt. Valahol ugye az utolsó utáni pillanatban voltunk, hiszen ugye annyi idő eltelt már, hogy nem sok túlélőt találtunk, akik tudtak mesélni, és ami még fontosabb ugye, hogy a legtöbben, akik a legnagyobb kegyetlenségeken mentek keresztül, ővelük pedig ugye nem is tudtunk beszélni, hiszen nem élték túl ezt a tragédiát. Tehát valójában szerintem nincs az a film, meg nincs az a könyv, vagy bármilyen utóirat, ami azt a valóságot, ami ott valójában megtörtént, azt át tudna adni, de mi nyilván megpróbáltuk érzékeltetni azt, hogy mi is történt ott. És ami még nagyon fontos, hogy nekünk ugye az is egy nagyon fontos hivatásunk, hogy olyan filmeket készítsünk, amivel minél szélesebb közönséget meg tudunk szólítani, tehát főleg a fiatalokat. Ezért szoktunk ez a dokudráma műfajához fordulni, tehát hogy próbáljuk ugye játékfilmes elemekkel is feleveleníteni azokat a történeteket, amiket a túlélők és a történész szakértők elénk tárnak. Nagyon kevesen említik meg a magyar eseményeket, de hál' Istennek most elkészült egy olyan film, amiben láthatjuk, hogy mi is történt ezekben a haláltáborokban. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, én még egyszer köszönöm a film készítőinek, résztvevőinek az áldozatos munkájukat. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy itt lehetünk Felső Zsolcán ezen a bemutatón, és természetesen a kerekasztal beszélgetésen pedig még szerintem számos érdekességet és sajnálatos eseménytörténetet fogunk hallani. Én a mai délutánhoz mindenkinek kívánok majd jó tanácskozást, és hát nézzük együtt ezt a filmet, hiszen ez egy, azt gondolom, hogy itt Felső Zsolcán mindenképpen egy történelmi pillanat, hogy ennek mi itt részesei lehetünk. Úgyhogy köszönöm a film készítőinek, a szervezőknek, hogy Felső Zsolca adhat helyt ennek a rendezvénynek. A film alapvetően két szálon fut. Ugye a történészek azok általánosságban ugye mutatják be a goofy lágerekben való elhurcolást, a körülményeket, a történelmi hátteret, és konkrét túlélők pedig a saját személyes történeteken keresztül mutatják be azt, hogy mit éltek át. És számunkra is egyébként egészen megrendítő volt a film készítése, hiszen ugye ahogy haladtunk előre, hogy egyre jobban belekerültünk ebbe a témába, és egyre jobban belástuk magunkat, egészen hátborzongató belegondolni, hogy tényleg nem is annyira régmúltban mi történt itt velünk, magyarokkal itt a Kárpát-medencében, és azt gondolom, hogy erről nem lehet eleget. Még mindig mai napig nagyon kevés szó esik a saját tragédiánkról, pedig nagyon fontos lenne, mert ezekből tudunk tanulni, hogy még egyszer ugyanebbe a hibában ne essünk, hogy olyan eszméket engedünk a közelünkbe, amik tulajdonképpen az életünkre törnek és a halálunkat akarják.